hiszen teljesen új rendszerű vizsgastruktúrával kellett szembenézni maguknak is, nekem is az itt egyet előzőről megkérni a Pásztor Györgyöt. Hölgyeim, uraim, az első és teljesen fontosabb az, hogy mindenkinek gratulálok, mert túlélte. Értelemszerűen mindenkinek nem akarnak jelenteni meg, hogyha önök között van matematikus alkat, és azt hiszem volt valaki, akihez közel a matematika, az tanult valahol olyasmit, hogy Gauss-Görbe, tehát normális eloszlások. Egy normális társasággal jelentően, tehát normális eloszlásban fog megjelenni az eredmény is, azaz, ha elkezdik egy falangörbét, akkor gyakorlatilag egyik szélső pozícióban a legkevesebben vannak, akik, vagy viszonylag kevesen vannak, akik nagyon jó, a másik oldalon nagyon kevesen jók, akik gyengébbek, egy kicsit az átlagnál, és a nagy többség középen kezdődik el. Itt is erről van szó. Gyakorlatilag azt hiszem, hogy az esetek nagyon nagy többségében bizonyították itt előttünk azt, hogy azok a szakmai ismeretek, amelyek most tényleg számos kisebb pontban lettek számunk értek, hogy csúnya magyarságot használják. Az itt a fejünkben többé-kevésbé összerendeződött, valakinek többé, valakinek kevésbé, és én azt hiszem, hogy nagyon sok esetben nem is annyira a tárgyi tudás hiánya okozott zavart a másiknál, hanem bizonyos esetekben jó érzékelhető a kifejező készségben akadtak kisebb gondjaik, amelyek nem tették lehetővé azt, hogy olyan szinten adják elő, ahogy azt egy vizsga esetében, hogy szoktuk ugye mondani, a kettes a tudás szintje, és minden, ami fölött jön már egyben, az általában előadó készség. Ez valamilyen szint. Ez az őszintényes. Mi, akik vizsgáltatjuk, ez nagyon jó. Vizsgálatunk, ez nagyon jó. Tehát szakmai jogi érzem, foglalkozók szerencsére nincsenek, és ugyan a gyakorlatilag nem mindegyikét tudtam értelemszerűen végignézni, de ahogy a kollégákat tájékozottam, voltak egészen meglepően jó produktumok, ott is, valaki tökéletesen és minden gond nélkül hajtotta végre, és kis segítség a többségnek szintén nem volt igazán. Én úgy gondolom, hogy mielőtt átadnánk a megszolgált bizonyítványok okleveleket, amelyben részletesen fogják majd látni, hogy az egyes vizsgakategóriákban milyen százalékos arányban teljesítettek a összesített végső pontszám, és ezzel a oklevél minősítéssel kijön, de abban is talán majd nyilván a részletekkel tud szolgálni. Azelőtt én hadd tegyem meg azt, hogy a társaságból a 3 legkiemelkedőbb teljesítményű kollégának az iskola felajánlásából egy ajándékkönyvet átnyújtsak. Gyakorlatilag ez azt jelenti, hogy korrektül úgy járhatunk el, hogy megnéztük, hogy ki az a 3 delikvens, akinek a pontszáma a létezőnek magasabb. Itt most nem ebben a sorban fogom mondani, és ők majd, ha akarják, nem lehet érteni, hogy milyen. Egy oklevél is jár el. Hogyha jól odafigyeltünk, sőt, hadd mondjam, hogy a gyakorlati vizsgán ugye olyan feladatunk volt, amit a gyakorlaton nem is nagyon végeztünk. Tehát, hogyha lehet kérésem a következő csoportot segítve, hadd csinálja végig mindenki, hogyha van erre idő, azt a gyakorlat nem lesz annyira félős a gyakorlati vizsga is, a szűrés is, stb. Én élvezettel voltam a tanfolyamokon, az órákon, mindegyik adott valamit. Én úgy értékelem, hogy a tanárok felkészültsége, ugye akik végül is a szakmunkás képzés, szakiskola képzésre álltak rá, nagyon felkészültek, és nagyon tudják súlyozni, hogy melyik csoportnak mit kell tanítani, hogy kell mondani. Sokan mondhatok, hogy a kémiáról, hogy
érthető volt, nem tanultuk, mégis megértettük egy darabig, még esetleg bennünk van. Bár ugye az alsóanyi anyagokra már nem nagyon maradt idő, de ígérjük, hogy azt majd bepótoljuk magunktól, hogy inkább vörösbort ígyunk, mint egy Magnebi tablettát. Nagyon sokáig ellenálltak a kísértésnek, amit mondtatok, ugye, hogy kannásbor, meg tablettásbor. Nem sikerült teljesen ellenállni, mert megmutattam nektek ugye azt a tablót, amin a tabletták föl vannak sorolva, hogy milyen formájú tablettából, milyen borokat lehet készíteni. Ezt akartam mondani, hogy hozni belőle, úgyhogy még egyszer nagyon szépen köszönjük a tanároknak az elméleti, gyakorlati képzést, és azt hiszem rajtunk múlik, hogy mennyi bort kóstolunk, mennyire ismerjük meg őket, és hogyan értékeljük. És nem mindig az a jó, hogyha agyon dicsérjük a bort, hanem hogyha reálisan megítéljük, hogy ez most iható, nem iható. Azért azt kérem, hogy ez az aquapurificata feliratú műanyag flakonos borokat dicsérjétek azért. Köszönjük. És igazából úrnak 2 főre kellemes napot. Köszönjük szépen! Én mondat, hogy szeretettel várjuk mindnyájukat a kis bulinkon, amit szervezünk. Köszönjük szépen. Elnézést kérek. Bennem van egy gondolat, és engedjék meg, hogy átadjam. Rendkívüli értéket, kincset fedeztem föl ebben az intézményben. Itt van egy hatalmas tudásmennyiség, és hálás köszönet érte, hogy egy részét magamévá tehettem, és biztos vagyok benne, hogy meg fogják hálálni további nemzedékek is, hogyha ez a kincs megmarad, és továbbadják az érzet. Köszönjük! Annyit szeretnék elmondani, hogy meg szeretném köszönni elnökmondatos munkát, hiszen az egy hosszú handicap volt. Meg szeretném köszönni a vizsgáztató tanároknak, akik egyben a felkészítő tanárok is voltak ezt az egyéves, igen intenzív munkát, és örömmel vettem azt, hogy minden egyes előadáson volt valami, amire érdemes volt, vagy felkelni, érdemes volt eljönni. Egy ilyen tanfolyamnak ugye az időintervallum része az, ami kereket szab annak, hogy mi az, amit mi bele tudunk ebbe tenni. Igyekeztünk úgy sáfálkodni, gazdálkodni az idével, hogy önök minél többet tudjanak meg minden területről. Önöknek is szeretném megköszönni azt, hogy valóban aktívan vettek részt ebben a munkában, és én a magam és a többi kollégák nevében mutatom, hogy mi nem csak tanítunk, hanem ilyenkor mi tanulunk is. Mi igenis erre ki vagyunk hegyezve, és a jó gondolatokat, értékes szakmai adalékokat adnak, akkor mi is azt beépítjük. Én úgy gondolom, hogy ez a tanfolyam sikeres volt. Kérem önöket, hogy továbbra is amennyire maradnak a szakmában, akkor foglalkozzanak vele, ha nem, akkor tiszteljék, becsüljék a magyar bort és vigyék jó hírét. És nagyon sok sikert, jó egészséget kívánok a további munkájukhoz. Köszönjük, viszont kívánjuk!